Mi indokolja a nap elhomályosításának ötletét? Amikor a bolygónk hőháztartása úgy viselkedik, mint egy túlfűtött okostelefon, amelyik épp új frissítést futtat Wi-Fi-re csatlakozva, a tudományos közösségnek muszáj feltennie a kérdést. Van-e gyors vészleállító gombunk? A Föld átlaghőmérséklete az ipari forradalom óta 1,5 Celsius fokkal emelkedett, a jeges régiók olvadása és az egyre gyakoribb szélsőséges időjárási minták pedig azt üzenik, hogy közelítünk ahhoz a ponthoz, ahol a folyamatok önjáró módba kapcsolnak. Miközben a széndioxid és a metán kibocsátásának visszafogása alapvető feladat, gondoljunk csak a megújuló energiára, a hőszigetelésre vagy a fenntartható mezőgazdaságra, ezek a lépések lassan éreztetik hatásukat, miközben az óra ketyeg. Ebben a feszült helyzetben lép színre a szoláris geomérnökség. Egy radikális, de tudományosan megalapozott irányzat, amely a beérkező napfény részleges visszaverésével próbálja lehűteni a bolygót. A vulkánkitörések szolgálnak természetes proof of conceptként. Az 1991-ben kitört Pinatubo vulkán például fél fokkal hűtötte le a Földet mindössze néhány hónap alatt. Ezt a hatást szeretnék utánozni, precízebb, irányítható formában, a stratoszférába juttatott szulfát részecskékkel, a felhők fényvisszaverő képességének erősítésével vagy a hőt csapdázó pehelyfelhők ritkításával. Az ötlet élharcosai szerint ez afféle technológiai tűzoltás. Olcsóbb, gyorsabban bevethető és aránylag kevés infrastruktúrát igényel a teljes dekarbonizációhoz képest, így időt nyerhetnénk a mélyreható társadalmi-gazdasági átalakulásokhoz. A kritikusok viszont arra figyelmeztetnek, hogy ez csupán tüneti kezelés, amely potenciálisan felboríthatja a csapadékzónákat, gyengítheti az ózonpajzsot, sőt, politikai konfliktusokat szülhet. Ki húzza meg a globális termosztátot, és milyen jogon? Mégis, a klímahelyzet sürgetése miatt a kérdés ma már nem az, hogy tabunak kell-e tekintenünk a napfény tompítása programot, hanem az, hogy tudunk-e elegendő tudományos bizonyítékot és társadalmi konszenzust felhalmozni ahhoz, hogy felelősen dönthessünk róla. Ebben a szellemi húzavonában született meg például a brit fejlett kutatási és találmányi ügynökség, fonetikusan ARIA, közel 66 millió dolláros támogatási csomagja is, hogy kiderüljön, valójában mennyit ér, és mennyibe kerül kockázatilag, ha tényleg lejjebb tekerjük a fényerőt a planétán. Milyen fizikai elven alapul a stratoszférikus aeroszol injekció? Képzelj el egy gigantikus, levegőbe fújt instafiltert, amely nem a bőrhibákat tompítja, hanem a földre zuhanó napsugarakat szelídíti meg. A trükk kulcsa az, hogy ténylegesen feljuttatunk apró szulfátrésecséket, magyarán kénalapú mikroszkopikus szemcséket a stratoszférába, vagyis abba a légköri zónába, amely nagyjából 10 és 50 kilométer között feszül a fejünk felett. Itt, odafent gyakorlatilag nincsenek viharok, ezért a beporlasztott részecskék hónapokon át lebegnek, vékony fájtlat vonva a bolygó fölé. A fizika roppant egyszerű. A kénszemcsék minden oldalról szórják, visszapattintják a beérkező napsugarak egy részét az űr felé, ahogyan egy diszkógömb ver vissza fénycsíkokat a sötét klubban. Ettől a földfelszínen pár tizedfokkal visszaeshet az átlaghőmérséklet. Nem a labor találta fel a jelenséget. A természet már régen demózott. Az 1991-ben kitört Pinatubo vulkán például olyan mennyiségű kén-dioxidot nyomott a magasba, hogy a bolygó nagyjából fél fokkal lehűlt, és ez a vulkáni napernyő több mint 1 évig kitartott. A mesterséges változat lépései a következők. Először laborban, zárt kamrákban modellezik, hogyan alakulnak és csomósodnak a részecskék. Ha a kémia rendben, jöhet a terep. Speciálisan átalakított nagy magasságon repülő gépek, képzeld el a légkör Ferrariait, permeteznék szét a kénoldatot, amely a -60 Celsius fokos levegőben azonnal apró savcseppekké hűl, és egy ultrafinom fájtlat képez. A költség a teljes dekarbonizáció árához mérve apró pénz. Néhány milliárd euró évente, ami még mindig kevesebb, mint egyetlen szélsőséges hőhullám okozta gazdasági kár. Persze a fizikát nem lehet leválasztani a kémiáról. A kén-aeroszolok reakcióba léphetnek az ózonréteg molekuláival, gyengítve a bolygót védő UV-pajzsot. És ha a fényerő tekerőgombot egyszer túl sokáig használjuk, majd hirtelen felhagyunk vele, a hő pillanatok alatt visszakúszhat. Ez a híres termination shock, vagyis klímaelvonási tünet.
Mégis a stratoszférikus aeroszol injekció elmélete ma a legkidolgozottabb napfénymenedzsment eszköz. Nem véletlen, hogy az ARIA, a Brit Fejlett Kutatási és Találmányi Ügynökség súlyos eurómilliókat pumpál a beltéri tesztekbe. A kérdés nem csupán az, hogy működik-e, hanem hogy hajlandók vagyunk-e vállalni a mellékhatások kockázatát egy sürgősen hűtendő bolygó kedvéért. A laborokban tehát már izzanak a kvarclámpák, a repülőmérnökök pedig rajzolják a következő generációs, magasra törő permetező gépeket, miközben egyre élesebb a vita arról, hogy a globális fényerő csúszka vajon tényleg az emberiség kezébe való-e. Léteznek-e alternatív napfény szabályozási technikák? A stratoszférikus kémfátyol csak egy a lehetséges irányok közül, a kutatók ugyanakkor legalább két másik, elméletben egyszerűbb, gyakorlatban azonban bonyolult megközelítést is vizsgálnak. Az első a tengeri felhők kifényesítése. Ebben az esetben finom tengeri só-aeroszolt permeteznének a partmenti légtömegekbe. A sókristályok vízgőzt kondenzálnának maguk köré, így a felhők apróbb és sokszorozott vízcseppekből állnának, vagyis fehérebbé válnának. Egy világosabb felhő több napsugarat ver vissza az űr felé, tehát helyi, sőt regionális szinten hűtő hatást gyakorol. A módszer fő vonzereje, hogy a permetezési műveletet alacsonyan repülő, viszonylag hétköznapi drónokkal is el lehetne végezni, miközben a beavatkozás bármikor leállítható. A kihívás ugyanakkor kétarcú. Egyrészt a tengeri só szórását a szél könnyen elhordhatja oda, ahol nem kívánatos környezeti terhelést okoz, másrészt a felhők fényvisszaverése időjárási rendszerekre gyakorolt, hosszú távú hatása kevéssé ismert. A második alternatíva a pehelyfelhők, tudományos nevükön cirrus felhők elvékonyítása. Ezek a nagy magasságban lebegő jégkristályokból álló felhőfátylak jelenleg inkább fűtik a bolygót. Infravörös hőt csapdáznak a felszín közelében. Ha mesterséges jégmagokkal, például száraz jéggel ritkítanánk meg őket, a távozó hősugárzás akadálytalanabbul jutna a világűrbe. A gond az, hogy a cirruszok dinamikája gyors, az elvékonyítási kísérletek hatása pedig pillanatok alatt elenyészhet. Ráadásul a magas légköri jég finom kémiai egyensúlyát sem ismerjük eléggé. Minden bejuttatott anyag változtathat az ózon kölcsönhatásokon. Mindkét kiegészítő módszer közös üzenete, hogy a klímamérnökség nem pusztán nappóló árnyékolás, sokkal inkább finomhangolási kísérlet a Föld energia háztartásán. A kérdés itt is az, lehet-e precízen adagolni ezeket a hatásokat úgy, hogy a rendszer összetettebb hibákat ne termeljen, mint amennyit megelőz? A laboratóriumi és számítógépes modellek azt mutatják, hogy elméletben igen, a terepi adatok azonban még hiányoznak. Ezért terveznek kis léptékű, fokozatos próbarepüléseket, amelyekben egyszerre mérik a felhők fényesség változását, az ózon koncentrációját és a regionális csapadékmintákat. Amíg ezek a vizsgálatok nem adnak egyértelmű képet, a tengeri felhő kifestés és a pehelyfelhő vékonyítás marad a ne nyújj forrón a kályhához, amíg nem tudod, merre pattog a szikra kategóriájú megoldás, ígéretes, de jócskán kísérleti. Mit vár a brit ARIA a kísérletektől, és hogyan zajlanak? A londoni székhelyű Fejlett Kutatási és Találmányi Ügynökség, fonetikusan ARIA, a szoláris geomérnökséget egyfajta sürgős megvalósíthatósági vizsgának tekinti. A cél, hogy kiderüljön, létezik-e technikailag precíz, gazdaságilag vállalható és kockázatilag kezelhető módszer a Földre érkező napfény mérséklésére. A szervezet közel 66 millió dollárnak, azaz nagyjából 61 millió eurónak megfelelő keretet különített el a projekt első szakaszára. A program nem látványos légköri bevetéssel indul, hanem laboratóriumi kísérletekkel. Zárt kamrákban vizsgálják a szulfátrészecskék kialakulását, optikai tulajdonságait és kémiai stabilitását, mintha egy mesterséges vulkánt modelleznének szabályozott körülmények között. A cél, hogy a jelenleg döntően számítógépes szimulációkra épülő tudást valós mérésekkel egészítsék ki. Amennyiben a beltéri tesztek igazolják a várt fényvisszaverő hatást, a következő lépés egy korlátozott próba lenne a stratoszférában. Néhány 100 kilogramnyi kén-aeroszolt permeteznének szét speciálisan átalakított, nagy magasságban repülő gépek segítségével.
A részecskék eloszlását meteorológiai ballonok, lidarállomások és stratoszférikus drónok követnék, hogy pontos adatokat gyűjtsenek a lebegési időről, az ózonréteg reakcióiról és a légköri áramlásokról. Az Ária párhuzamosan vizsgálja a tengeri felhők kifényesítését és a pehelyfelhők ritkítását is, mert hosszú távon nem egyetlen kapcsolóval szeretnék szabályozni a bolygó energiamérlegét, hanem egymást kiegészítő, regionálisan hangolható technikák kombinációjával. A program filozófiája szerint minden beavatkozást minimális dózissal, szigorú megfigyelés mellett kell kezdeni, majd csak akkor szabad nagyobb léptékben folytatni, ha a tudományos bizonyítékok és a nemzetközi diskurzus ezt alátámasztják. Mark Symes projektvezető szavaival, a felmelegedés üteme kritikus fordulópontokhoz közelít, de amíg nincsenek megbízható adatok, addig a kockázatok sem számszerűsíthetők. Röviden, a brit kezdeményezés jelenleg nem arról szól, hogy globális napernyőt nyissunk a Föld fölé, hanem arról, hogy laboratóriumi lámpafénynél, fegyelmezett mérnöki és etikai keretek között vizsgáljuk, a technológiai tűzoltás valós lehetősége, vagy pusztán tudományos illúzió. Meg a haszon-kockázat mérlege. A napfénytompítása program támogatói szerint a stratoszférikus aeroszol befecskendezés és romtechnikái olyan időnyerő pufferként működhetnek, amely évtizednyi mozgásteret ad a társadalomnak a mélyreható energetikai átállásra. Becslések alapján egyetlen globális hűtési szezon teljes költsége, repülőgépek, üzemanyag, kutatási infrastruktúra néhány milliárd euró lenne, vagyis jóval kevesebb, mint amibe egyetlen extrém hőhullám vagy áradássorozat kerülhet a világgazdaságnak. Emellett a fényvisszaverés mérsékelt szintje enyhítheti a növényeket érő hőstresszt, javíthatja a termésbiztonságot és lassíthatja a sarki jégtakarók olvadását, ezáltal csökkentve a tengerszint emelkedés sebességét. A támogatói érvelés kulcsszava az arányosság. Ha a beavatkozás jól szabályozható, akkor a haszon sokszor meghaladhatja a közvetlen pénzügyi és környezeti ráfordítást. A kritikusok azonban arra figyelmeztetnek, hogy a globális sugárzás mérleg mesterséges módosítása nem lineáris rendszer. Az aeroszolok bejuttatása felboríthatja a csapadékzónákat. A monszunok gyengülése például milliók élelmiszer ellátását kockáztathatja Ázsiában és Afrikában. A légköri kénvegyületek emellett a DN-es hasonlatos ózonmolekulákkal is reagálhatnak, gyengítve a Föld ultraibolya sugárzás védelmét. A termination shock nevű jelenség különös aggodalomra ad okot. Ha egy hosszabb hűtési időszak után politikai vagy gazdasági okból hirtelen leállítanánk a permetezést, a bolygó akár egyetlen évtized alatt több fokkal felmelegedhetne, ami sokkal súlyosabb klimatikus sokkot idézne elő, mint amivel eredetileg szembe akartunk nézni. Tudományos nézőpontból a legnagyobb bizonytalanságot az okozza, hogy a Föld éghajlati alrendszerei, óceáni áramlatok, felhőképződés, bioszféra visszacsatolások bonyolult módon reagálnak a sugárzás mérséklésére. A jelenlegi klímamodellek még nem képesek centiméteres felbontással szimulálni a légköri részecskék mikrofizikáját, ezért a laboratóriumi és kisméretű terepi kísérletek szolgáltatnák a hiányzó mérési adatokat. E bizonytalanság miatt a kritikus hangok szerint a napfény tompítása eltereli a figyelmet a legfontosabb feladatról, a szén-dioxid és metán kibocsátásának radikális csökkentéséről, valamint az energia- és mezőgazdasági rendszerek átalakításáról. Az etikai dilemmák sem elhanyagolhatók. Ki határozza meg, hogy mennyivel sötétítsük a bolygót? Hogyan kompenzáljuk azokat a régiókat, amelyek netán szárazságot vagy árvizeket szenvednek egy globális beavatkozás következtében? A nemzetközi jog jelenleg nem ad egyértelmű keretet egy efféle planetáris kísérletre, ezért a döntéshozatal kockázata könnyen átbillenhet geopolitikai konfliktusba. Nem véletlen, hogy egyes tudósok a programot a rák aszpirinnel kezelése metaforával illetik. A tünetek átmeneti enyhülése mögött megmarad az alapbetegség. Összegzésként elmondható, a napfény tompítása haszonkockázat mérlege jelenleg egy nagyméretű, félig kitöltött mérőedényhez hasonlít. A haszon oldalon szerepel a gyors hűtési potenciál és a relatív olcsóság, a kockázati oldalon pedig a légkör kémiai mellékhatások, a klímarendszer nem lineáris válaszai, valamint az etikai és geopolitikai bizonytalanságok. A mérleg nyelvét az dönti el,
hogy mennyire sikerül megbízható mérési adatokat és nemzetközileg elfogadott szabályozási mechanizmusokat kidolgozni. Amíg ezek nincsenek meg, a technológia továbbra is a magas kockázat, de potenciálisan magas hozamú kategóriába tartozik. Egyelőre kísérleti kártya a klímaváltozás elleni stratégiai pakliban. Etikai és geopolitikai dilemmák, ki szabályozza a globális termosztátot. Ha egy ország saját kezdeményezésre csökkentené a napfény mennyiségét, az határokon átívelő klímahatásokat indítana el, miközben a döntés csupán egy nemzet hozta volna meg. Ez a forgatókönyv azonnal felveti a klímaszuverenitás kérdését. Mennyiben tekinthető legitimnek egy egyoldalú kísérlet, ha a következmények az egész bolygóra kiterjednek? A jelenlegi nemzetközi jogban nincsen kifejezett tiltás vagy engedély a sugárzás menedzsmentre, ám a környezeti károkról szóló elvek, például a több évtizede hivatkozott nem ártás szabálya, kimondatlanul is rögzítik, hogy a szándékos éghajlatmódosítás jogi vákuumban lebeg. A kérdés tovább bonyolítja az időtényező. A világ országai közül sokan a legsebezhetőbb évtizedekben, a 21. század derekán tapasztalják majd a legsúlyosabb hőhullámokat és aszályokat. Egy gyors, mesterséges hűtés csábító lehet, ám ha a beavatkozás mellékhatásai, például a monszúnesők meggyengülése elsősorban a globális délre nehezednek, akkor a klímaigazságosság súlyos hiányosságai kerülnek felszínre. A technológia tehát nem csak a légkört, hanem az erőviszonyokat is átrendezheti. Egyes nagyhatalmak könnyedén finanszírozhatnak teljes aeroszol szezont, míg a kevésbé tehetős államok pusztán elszenvedői lennének a döntésnek. Mindehhez társul a nemzedékek közötti felelősség. A sugárzás mérséklés csupán ideiglenesen fogja vissza a felmelegedést. Ha a jövő nemzedékei bármilyen okból politikai válság, gazdasági összeomlás, technológiai hibák felhagynak a folyamattal, a hőmérséklet gyors visszapattanása jelentős sokkot idézhet elő. A ma élők ezért olyan döntést hoznának, amely több nemzedéken átívelő kötelezettséget ró az utódokra. Ez a hosszú távú függőség élesen különbözik a legtöbb környezeti szabályozástól, hiszen a hagyományos szennyezőanyag kibocsátást bármikor vissza lehet fogni, ám a napernyő effektus megszüntetése hirtelen és drámai következményekkel járna. Etikai szempontból a kettős kockázat a legnagyobb kihívás. Egyfelől engedjük a felmelegedést tovább gyorsulni, vállalva a kiszámíthatatlan károkat, másfelől megpróbáljuk a napsugárzás manipulálását, és kiteszünk magunkat egy új, kevéssé ismert veszélynek. A döntés során a felelősség megoszlása sem világos. Ki viseli a költségeket, ha a hűtés kedvezőtlen regionális klímahatásokat okoz? Milyen mechanizmus biztosíthat kártérítést azoknak a közösségeknek, amelyek a beavatkozás miatt elveszítik termőföldjeiket vagy vízkészleteiket? Mindezek alapján a tudományos világ túlnyomó része, még a technológia iránt érdeklődők is hangsúlyozza a nemzetközi felügyelet és átlátható döntéshozatal szükségességét. Ám a geopolitikai realitás az, hogy a nemzetközi szervezetek lassan, konszenzusorientáltan mozognak, miközben a klímaváltozás gyorsul. Így a sugárzás menedzsment körüli viták valószínűleg két szinten futnak majd. A multilaterális diplomácia teoretikus szakaszai mellett párhuzamosan zajlanak a technikai kísérletek, ahol néhány állam vagy kutatói konzorcium tényadatokat gyűjt. A kihívás az, hogy a gyors ütemű kutatás és a lassú ütemű szabályozás között ne nyíljon veszélyes szakadék. Végső soron a globális termosztát kérdése nem pusztán mérnöki, hanem erkölcsi és politikai döntés. A sugárzás mérséklés lehetősége arra kényszerít, hogy újra értelmezzük a közös felelősséget és a kollektív kockázatvállalás határait. A következő években dől el, hogy a nemzetközi közösség képes-e olyan fórumot és jogi keretrendszert létrehozni, amelyben minden érintett hangja érvényesül, és ahol a bolygó hőháztartásával kapcsolatos döntések nem csupán a legerősebbek privilégiumai, hanem valóban közös, átlátható és méltányos elhatározások lesznek. Mit jelent mindez Magyarországnak, és merre tovább? A Kárpát-medence klímája már most is gyorsabban melegszik, mint a globális átlag. Az Országos Meteorológiai Szolgálat mérései szerint az éves középhőmérséklet 1970 óta csaknem 2 Celsius fokkal emelkedett. A hosszabb, forróbb nyarak fokozzák a hőstresszt az emberekre és a mezőgazdaságra egyaránt,
miközben a csapadék éves összmennyisége alig változik, de a leoszlása szélsőségesebb, gyakoribbak a villámárvizek és a hosszantartó aszályok. Egy ilyen háttér előtt különösen csábítónak tűnhet minden technológia, amely gyors hűtést ígér, ám a napfény tompítása körüli nemzetközi viták arra intenek, hogy Magyarország számára a globális termosztát használata legalább annyi kockázatot hordoz, mint amennyi előnnyel kecsegtet. Hazai nézőpontból a legnagyobb pozitívum az lehet, ha a mesterséges hűtés átmenetileg mérsékli a hőhullámokat, megóvja a kukoricát és a napraforgót a perzselő rekordhőmérsékletektől, és lassítja a talajnedvesség elvesztését. Az Alföld vízgazdálkodási kihívásai miatt már néhány tizedfoknyi enyhítés is érezhető gazdasági nyereséget hozhatna. Ugyanakkor a monszunrendszerek esetleges zavarai, vagy az észak-atlanti légkörzés átalakulása közvetett módon könnyen kedvezőtlen csapadék eloszlást idézhet elő térségünkben. Ha a permetezés például csökkentené a nyári zivatarok számát, az aszályok tovább súlyosbodhatnának, s a mezőgazdasági előnyök gyorsan semmivé válnának. Magyar kutatók már is bekapcsolódtak a sugárzás menedzsmenttel foglalkozó európai modellezési projektekbe. A Szegedi Tudományegyetem és az Eötvös Loránd Tudományegyetem légkörfizikai csoportjai a stratoszférikus aeroszolok regionális hatásait vizsgálják numerikus modellekben, hogy felmérjék, egy globális beavatkozás milyen időjárási mintázatokat módosíthat a Duna-Tisza közén. Emellett a Magyar Kutatási Hálózat több intézete részt vesz a nemzetközi légkörkémiai mérőkampányokban, amelyeknek célja feltérképezni, miként reagál az ózonréteg a kén alapú részecskékre. E kutatások eredményei nélkülözhetetlenek ahhoz, hogy hazánk a későbbi diplomáciai tárgyalásokon megalapozott álláspontot képviselhessen. Politikai szempontból Magyarország az Európai Unió tagjaként alapvetően a közösségi klímapolitikán keresztül tud hatni a globális sugárzás menedzsment szabályozására. Fontos feladat, hogy a magyar kormány és a tudományos közösség aktívan formálja az uniós álláspontot. Követelje a transzparencia kötelezettséget, a kártérítési alapok létrehozását, valamint a sérülékeny régiók, például a mediterrán és a közép-afrikai térség fokozott védelmét. A hazai diplomácia így nem csupán passzív megfigyelője, hanem alakítója lehet a nemzetközi normáknak. Mindeközben a legsürgetőbb feladat továbbra is az üvegházhatású gázok csökkentése itthon és világszerte. Magyarország energia mixében az atom és a megújuló források aránya növekszik, de a 2030-as évek végére a teljes villamos energiatermelés dekarbonizációja szükséges ahhoz, hogy az ország elkerülje a fosszilis import függőséget, és teljesítse a kormányközi klímaváltozási testület ajánlásait. A napfény tompítása, legyen szó kén-fátyolról vagy felhőfényesítésről, nem helyettesítheti a nap- és szélenergia bővítését, a vasúti villamosítást, valamint az épületenergetikai felújításokat. Végül a társadalmi elfogadottság kérdése sem mellékes. A hazai közvélemény eddig főként a megújuló energiák praktikus oldaláról hallott, míg a szoláris geomérnökség radikális elképzelése kevésbé ismert. Ahhoz, hogy felelős döntést hozzunk, nyílt párbeszédre van szükség az iskolákban, a médiában és a szakmai fórumokon. A felvetés, hogy elhomályosítsuk-e a napot, nem csupán tudományos, technikai, hanem erkölcsi kérdés is, amely a jövő generációinak életfeltételeiről szól. Összegzésképpen Magyarország számára a napfény tompítása nem menekülő út, hanem egy távoli, kétséges biztonságú eszköz, amelyet csak alapos mérlegelés és nemzetközi konszenzus után lehetne támogatni. A hazai feladat kettős. Egyrészt a kibocsátások gyors és radikális csökkentése, másrészt aktív részvétel a sugárzás menedzsment kutatásaiban és szabályozásában, hogy hangunk hallatszódjon akkor is, amikor a globális termosztát állásáról döntenek. A tét nem kisebb, mint hogy a következő évtizedekben a Kárpát-medence éghajlata élhető marad-e a mezőgazdaság és az emberi egészség számára. A kutatás, és mi lehet a következő lépés? A szoláris geomérnökség eddigi pályája egy laboratóriumi vázlatasztaltól a nemzetközi diplomácia tárgyalóasztaláig vezetett, mégis mindmáig kísérleti státuszban maradt. A következő években az áttörést 3 egymással szorosan összefüggő front határozza meg. Először is a mérnöki tudományos oldal,
Szükség van nagy pontosságú, hosszútávú megfigyelő hálózatokra, amelyek a stratoszférikus részecskék mozgását, kémiai reakcióit és éghajlati visszacsatolásait valós időben rögzítik. Amíg ezek a mérőrendszerek nem állnak globálisan rendelkezésre, a napfény tompítása csak részleges bizonyosságra épülhet. Másodszor a jogi intézményi dimenzió. Egy új, nemzetközileg ratifikált egyezményre van szükség, amely a sugárzás mérséklés minden formáját, a szulfát részecskéktől a felhők fényesítéséig egységes engedélyezési, monitorozási és kártérítési protokoll alá vonja. A jelenlegi szerződésrendszer, gondoljunk a Montreali jegyzőkönyv vagy a párizsi megállapodásra, nem elég robusztus ahhoz, hogy egy bolygóméretű termosztát műveletet felügyeljen. Harmadszor a társadalmi etikai szintér. A közvélemény bizalma nélkül nincs legitim klímatechnológia. A transzparencia, a nyílt adatmegosztás és az érintettek, különösen a globális dél országainak bevonása nem kommunikációs mellékzönge, hanem a beavatkozás erkölcsi alappillére. Ha a bolygó hűtése zárt ajtók mögött íródik, abból könnyen politikai konfliktus vagy technológiai elutasítás sarjad. A tudományos közösség egyre inkább konszenzusra jut abban, hogy a napfény tompítása önmagában nem cél, hanem legfeljebb kiegészítő eszköz lehet egy szélesebb, úgynevezett klímaportfólióban. Ebbe a portfólióba tartozik a szén-dioxid kivonás, a természetes ökoszisztémák helyreállítása, a körforgásos gazdaság, valamint a viselkedés és életmódbeli változások ösztönzése. E komplex megközelítés nélkül a sugárzás mérséklés csak ideig óráig tolja el a felmelegedés következményeit, miközben a szennyezés okait érintetlenül hagyja. Összességében a jövő kulcsa a felelős rugalmasság. Olyan szabályozási és tudományos keretek kialakítása, amelyek elismerik a szoláris geomérnökség potenciális hasznát, de nem hagyják, hogy a technológia helyettesítse a kibocsátás csökkentést. A döntés végső soron nem pusztán arról szól, hogy képesek vagyunk elsötétíteni a napkorong egy részét, hanem arról, képesek vagyunk-e világos értékrendet, igazságos kártérítési rendszert és átlátható tudományos gyakorlatot építeni a napernyő alá. Ha ez sikerül, a napfény tompítása talán valóban egy kontrollált, átmeneti hűtőművelet lehet a klímaváltozás legforróbb évtizedeiben. Ha nem, akkor a planéta termosztátja továbbra is abból a fosszilis füstből készül, amelyet immár több mint másfél évszázada eregetünk a légkörbe.